Nézz a végtelen mélységbe, és ámulj! Térdre az igazi felség előtt, hamis királynő! Ha! Milyen felemelő! Sötétség! Az enyém vagy! A káosz az igazi rend. Az udvar teremt, a sötétség elemészt. Szólít a sötét csillag. Térdre a királynőd előtt! Mindig is féltem a sötétség suttogását, de most, hogy tisztán hallom, már tudom. A nevemet suttogja. Hajolj meg akaratom előtt, szolga! A valósággal! Soha nem múló suttogás. A sötét csillag egyre nő, és az ereje az enyém. Elemészt az üresség. Csend és üres tér, melyet az istenek szeszélye tölt meg. A sötétség nem ereszt! Több sötétséget az univerzumba! Lehet, hogy te vagy a hírnök, Trash, de az én jöttömet hirdeted. Egyetlen gondolatommal egész galaxisok tűnnek el. Te meg ki is vagy? A természet nem tűri a vákumot. Végtelen, csillámló űr. A megtestesült pusztítás nem pusztulhat el. A kozmikus udvar sorsodra hagyott Mordekaiser. Emlékeztesd őket a félelmeikre. A kozmosz egy bonyolult és törékeny szerkezet. Sötétséggel szívemben születtem. A fény maszkját kellett viselnem. Mohó kezek tépik le a hamis arcot, és mögötte... semmi. Szenvedj a néma ürességben. Gravitációs kút! A sötétség meghajlik az akaratom előtt. A sötétségben, a fény hamis csillogásától messze, az igazság kendőzetlen és szabad. A sorsunk összefonódott! Feltakarítom a teremtés mocskát. Még mindig az udvar álszentségében dagonyázol, égi. Megsemmisítve. Csak az üresség létezik. Én vagyok az üresség. Az istenek rettegik Trash-t, és fejet hajtanak Ashnek, de hamarosan nekem hódolnak majd. Tegy a végzetettől! Xerath, gonoszságom szülötte! Hajts fejed királynőd előtt, vagy véged! Megszabadultam a csillagfény békjóitól. Csodáld a szingularitást!
Az üresség segít tisztán látni. A halott csillagok hamvaiból létrejő a sötétség udvara. Az égi udvar, nyafogó istenségek, akik a téridő rongyos szövetével takaróznak, hogy elkerüljék a megsemmisülés ölelését. Porhüvelyem üres, gyengeségtől és bizonytalanságtól mentes. Ó, az isteni pusztítás! A halandók csak a csillagképeket figyelik, nem törődve a köztük lévő sötétségkel. Ha! A végtelen űr teret ad az elmélkedésnek. Elmúlás! Ha! A molekuláit szingularitásként végzik. Teremtés és pusztítás szüntelen ellentétben. A sötétség elfed! Csendesítsd el a teremtés zaját, bozsd le a lét szövetét. Pusztításra teremtettelek Malfájt. Engedelmeskedj, vagy véged! Elkerülhetetlen vagyok. A sötétség az univerzum kötőszövete. Az erőm felfoghatatlan a számodra. Eltörlöm a teremtés gőgjét. Optimizmus és szivárványok, el innen! A lét a romlás felé hajlik. Véged! Senki sem hallja a sikolyod. Megvilágosodás pusztítás által. Közeleg a megsemmisülés. Végre minden elcsendesül. Ellenszegülsz a kozmosznak? Egy rovar zümmögése a sötét királynő előtt. Esemény horizont! A mélység szülötte. Az égi udvar előtt a semmi uralkodott, teljes szabadságban, a teremtés tökéletlenségei nélkül. Vissza kell állítanom a kozmikus vászon tisztaságát. Térdre a királynőd előtt. A csillagok összefognak ellened. Szabadulj meg a valóság látszatától, és a sötét üresség mélyén engem találsz. Eleget rejtegettem a bennem élő sötétséget. Mindenki elbukik a sötét királynő előtt. Halobány fénye tehetetlen, felséges törekvésemmel szemben. Ez szívás. Újra egyben. Szerte foszlom egy időre. Hangtalan üresség ölel körbe. Mohóság, hatalomvágy, éhség. A teremtés ideje lejárt. A pusztítás útján fogom átformálni az univerzumot.
Az együgyű emberek fel sem foghatják kozmikus terveinket. Árnyak vesznek körbe! Kitöröllek a valóságból! Az égi udvar önelégült bolondjait elvakítja a saját fényük. Én viszont itt, a sötétségben, végre tisztán látok. A sötét csillag féktelenül mindent felemészt veszeli át a teret és az időt. És én leszek a mestere. Te is hallod, Jean? Hallod a sötét csillag hívó szavát?